Indítok egy új sorozatot 3K, azaz Kalazno kompatibilis kaják címen. Arra gondoltam, hogy mivel a házak felújítása, újjáépítése mellett elkezdtünk ugye önellátó gazdálkodással is foglalkozni, vagy hát ez kicsit túlzás, inkább az önellátás alapjait lerakni, és konyakerti szinten termelgetni magunknak, bemutatom azt is, hogy ezekből a terményekből, amit Kalaznon megtermelünk, vagy amit a faluban meg tudunk venni, más megtermel, esetleg a szomszéd falvakban megtermelnek, miket lehet főzni. Arra koncentrálok, hogy lehetőleg semmi más anyag ne legyen ezekben az ételekben, csak is az, amit Kalaznon vagy akármelyik magyarországi faluban könnyűszerrel meg lehet termelni, és ne kell elmenni bevásárlóközpontokba, szupermarketekbe, de sokszor még a boltba sem, ahhoz, hogy az ételt elkészítsük. Mai főszereplőnk egy nagyon egyszerű kerti növény, amit bárki meg tud termelni, még mi is, pedig nagy gyakorlatunk nincsen. Ez a krumpli. Ez a krumpli a saját földünkben, a saját kertünkben termett. Sok időnk nem volt a kerttel foglalkozni, egyrészt ugye rengeteget építkeztünk, másrészt babát vártunk, és Szilvi is ért le már a nyáron nagyon a kertbe kijárni, de volt János, aki átjárt segíteni a szomszéd faluból, és ő gondoskodott ezekről a szép kis terményekről. Látszik, hogy a saját kertünkben termett, hiszen például ezt megrágta a lótető a föld alatt, ebbe belevágott a János a kapával, vagy az ásóval, amikor kiszedte a földből. Az egyik nagyobb, a másik jóval kisebb, ez az igazi házi burgonya. Mivel egyszerűen nem tudok kamerázni és főzni is, ezért Merci fiamat segítségül hívom. Kezdjük is azzal, hogy gyorsan megmossuk, megtisztítjuk a burgonyát és betesszük a sütőbe, és aztán elmesélem, mi lesz ez a mai étel. Amíg a krumpli a sütőben sül, addig van még jó sok dolgunk, ugyanis a mai kis menünk az tojásleves lesz, és nudli egy igazi jó kis falusi vacsora. Jogos a kérdés, hogy miért sütjük a krumplit, amikor a nudlihoz főzni szokás a krumplit. Hát igen, de attól, hogy valami szokás, az nem azt jelenti, hogy még jó is. Szerintem ennél sokkal apróbb kell a hagyma, hogy szépen lassan karamellizálódjon, teljesen szép menjen, ne legyenek benne ilyen hagymadarabok. Nagyon apróbb, fele-fele. Biztosan meglepő, de nem a hagymát tesszük először bele a fazékba, és nem is a zsiradékot, hanem mi kell a jó tojásleveshez? Köménymag. Jó sok köménymag. És amikor már ezt a pattogó hangot halljuk, akkor a kömény kezdi kiadni magából az illóolajait, és ilyenkor mehet rá a zsír és a hagyma. Nagyon jó, mehet hagymára só, tegyél rá nyugodtan sok sót, szépen adja ki a levét, veszíts el a csípősségét, és legyen inkább egy kicsit édeskés a végére. Tényleg lassan dinszteljük, szinte karamellizáljuk a hagymát egész addig, amíg egy pépes állagot nem kap. Primán néz ki már ez a hagyma, szerintem itt nézd meg a krumplit, Berci, mert annak is lassan meg kell sülnie. Az elég jó. Sütőt még ne kapcsoljuk le, mert az még hamarosan dolgozni fog a mai vacsorán, úgyhogy hadd menjen. Ezeket még dobáljuk bele kis hideg vízbe, hogy könnyű legyen leszedni a héját. Na jó, Berci, akkor most feladatmegosztás. Te kapd ki azokból a belsejét, egy külön kis tálban, majd a tésztát meg lehet csinálni. Én meg elkészítem a leveshez még a pirítóst, sajtos pirítóst. Teljesen természetes egyébként, hogy szinte mindenhez krumplit teszünk, itt Európában persze, mert ugye nálunk van alapvetően gabona és krumpli köret alapú táplálkozás, legalábbis a klasszikus értelembe véve, nem a modern reform konyhákat és az új mindenféle irányzatokat, gasztronómiai áramlatokat nézve.
Szóval Európa az egy krumpli evő nemzet. Nem volt ez mindig így. Valamikor a 17. század közepén került be pont Dél-Amerikából a spanyolok és portugálok hódításai során a krumpli Európába, de egyáltalán nem terjedt el Magyarországon, egészen a 18. század végéig várni kellett arra, hogy a krumpli az egy általánosan elfogadott alapanyag legyen. Először még féltek is tőle, azt hitték, hogy talán mérgező, de aztán második József olyan törvényeket hozott, hogy támogatta a krumpli termelést, hiszen tudta, hogy ezzel a tápláló, laktató, gyorsan, könnyen termeszthető növényel hatalmas tömegeket lehet táplálni, és így vált igazán népszerűvé alig 300 évvel ezelőtt, inkább 250 évvel ezelőtt, ez a máig töretlen népszerűségnek örvendő burgonya. Egyébként Dél-Amerikában 7000 éve eszik, és kb. 4-5 ezer éve termesztik, erre bizonyítékok vannak. Úgy, hogy ma már nem annyira népszerű. Dél-Amerikában sokkal népszerűbb az édesburgonya, vagy a kukorica, Ázsiában pedig a krumplit szinte alig használják valamire, ott ugye alapvetően egy rizs alapú táplálkozást folytatnak az emberek. Na de közben a levesről sem szabad megfelelkeznünk, hiszen egész jól karamellizálódott már a hagymánk. Ilyenkor nincs más teendő, mert hogy dobunk rá egy jó kanál szép minőségi piros paprikát, szintén megtermelhető, sőt megterem Kalazon, Beréti Margit nénitől rendszeresen lehet venni finom őrölt fűszer, édes és csípős fűszerpaprikát is. Hát én inkább teszek rá másfél kanállal. Ezt egy nagyon kicsit a zsíron megfuttatom. Dobok rá egy kanál lisztet. Igen, lisztet. Tudom, hogy ez a mai gasztronómiában ilyen múltnak számít, hogy a leveseket liszttel sűjtjük, de hogyha az jó ideig van főzve, nincs vele semmi baj. Oké, szép lett. Most tegyél bele vizet bőle, legalább egy 2 nagy pohárral. Még egyet lehetsz. És akkor ezt főzzük. Legalább egy fél órán át érdemes főzni minden rántásos dolgot. Sokkal jobb lesz az állaga, sokkal jobb lesz az íze. A liszt az felpuhul, eltűnik a folyadékban, egy ilyen emulzió lesz belőle, ami akár még a levesben lévő zöldségeken vagy húsokon is egy ilyen kis finom bevallakot képez. És sokkal egészségesebb is így, hogy nem a legvégén tesszük bele a rántást a főzelékbe, vagy a különböző levesekbe, ragukba, és nincs már ideje a lisztnek megfőni, hanem az elején, és utána azzal együtt főzzük. Ha nem forró, akkor az úgy, hogy a tojással együtt töröd össze, és akkor ugye, mivel van rajta a tojásnak a lágysága, ezért sokkal könnyebben fog törni. Úgy látom, betettük a lisztet, keverd jól össze, én addig veszelem a sajtot. Ez egy szép lukacsos, viszonylag friss palónia sajt, nincs még túl karakteres íze, nem is kell, hogy ne vigye el a levest más irányba, de azért a kis sajt, sült sajt ropogossága és íze az nagyon jót fog tenni ennek a pirítósnak, ami a levesünknek az egyik betétje lesz hamarosan. Mivel ez egy édes nudli lesz, azért valamennyi porcukrot szoktam tenni a tésztájába, viszont sót is mindenképpen, mert ahol van cukor, ott mindig kell legyen só is, ugyanis a kettő nagyon jól kiemeli egymás karakterét. Egész jól tűnik, nem? Jó az már. Gyakorol még egy kicsit? Jó, akkor én ezt a... Jó, akkor én beteszem a pirítósokat a sütőbe. Nem kell nagy hőfokon, ilyen 170-180 fok bőven elég. Csak ne felejtsük ott, ne égjen meg nagyon. Átteszem ezt a nagy deszkát. Ezzel jól ki lehet formázni a nuglikat. Én pedig addig felteszek 2 edénybe vizet. Az egyikben a nudli tésztát főzzük ki, a másik pedig a tojásnak fog melegedni, ugyanis a tojást nem a levesbe ütöm bele, hanem egy külön vízbe főzöm.
egyszerűen alakul a nudli. Ránézek a pirítósra. Ez szerintem kész. Nyugodtan nőjön ki. És hát ugye a prézli. Mi mindig gyűjtögetjük a konyhánkban a megmaradt kenyérszeleteket, zsemléket. Ebben van kovászos, van barna kenyér, rostkenyér, sima fehér kenyér, zsemle, mindenféle péksütemény, ami esetleg nem fogy el, azt felkockázzuk, és ide tesszük ebbe a kis fehér tálba, és amikor összegyűlik annyi, hogy érdemes legyen ledarálni, akkor ledaráljuk, és ez lesz újra meg újra a prézli zsemlemorság. Pirítsuk. Zsírba, vajba? Vajba, nem? Vajba sokkal jobb. Aha. És sok vajba. És teszünk hozzá sót is, meg kristálycukrot is pirítás közben. Schupfnudel, így hívja a sváb. Ez a közismertebb neve a Schupfnudli. Nagyon sokat ettem ilyen gyerekkoromban, szerettem, de ez ugye most nem úgy készült, hanem egy kicsit modernebb felfogásban, mint ahogy nagyanyámik készítették. És amíg a budjantott tojások, így hívják budjantott tojás, elkészülnek ebben az ecetes, forró, de nem forrásban lévő vízben, addig a Berci azt a felvett tojást pedig ide beleforgatja az igencsak forrásban lévő levesbe. A levesbe kerül még egy kis ecet, ugyanebből az almaecetből, és igazából itt az idő, hogy megkóstoljuk, mit főztünk ma ki. Bercikém, ezt azért összehoztuk, nem? Aha. Köszt a segítséget, ügyes voltál. Ennél parasztibb ételt el sem tudok képzelni, mint egy tojásleves egy nudlival, egy Schupfnudlival. Alig van benne más, mint tényleg a faluhelyen megtermelhető alap élelmiszerek. Tojás, krumpli, liszt. Oké, a végén egy kicsit gazdagítottuk kaporral a levest. Nagyon szeretem a tojásos ízekhez a kaprot, de ez szinte minden konyhakert sarkában, akár az árokszélen is megterem. A nudlihoz tettünk egy kis baracklegvárt, amihez az alapanyag, a barack az ugyan nem Kalaznói, hanem a szomszéd faluból, Závodról származik. Ezúton is köszönet a Szász családnak, hogy megajándékoztak minket vele. És egy kis bírsalma sajttal, hajszál vékonyra vágott bírsalma szeletekkel izgalmasabbá tettem még a nudlit. Szintén mi főztük, mi készítettük a bírsalma sajtot. Na nézzük meg, hogy csak dumálunk, de hogy valójában jó is-e az, amit főztünk. Kezdjük a levessel, nem? Persze most így az ízek nem mennek át, de azért gondolom látszik, hogy ez nem lehet rossz. Nagyon jó. Tojás, úgy öntott, kicsit lágya közepe. Isteni. És a nudli ebből a bírsalmasajttal, és egy kis lekvárral. Ez is jó lett. Nagyon jó, nem? Ugye jobb így, mint ugye főztük volna a krumplit. Igen. Sokkal. Az íze. Nincs az a vízes, hanem olyan, mint hogyha krumplit ennél igazából, és nem is érzed rajta a lisztes ízt. És tényleg minden megvan hozzá otthon a kamrában, hogyha az ember egy picit odafigyel a konyhakertre és a maga körül lévő világra. Jövünk még egyéb hasonló receptekkel, addig is életérzés, Kalaznó!